Háború. Pár napja volt, vagy két hete, hogy a zongorista lebetegedett, így zene nélkül születésnapodott, figyeltük a horizont sötétségét. Akkor még nem sejtettem, hogy egy hajnalon elszabadulnak a pasztelszínek, és sárga-kék vér folyik szomszédunk asztalára. A miénkre piros vér folyt. Még most se hegedesebb. Az idő pincére aléltan takarja el a kimoshatatlan foltot. Ha felejtés és örök remény nem lenne a végzetnek frígyese, fehér lenne minden asztal. Fehér. A Kárpátok képzelt éttermében. Vágyaink szikláira feltekintve, halljuk már a háború bombáit, dünk vadlovai nyerítenek, szilajon vágtatnak a semmibe. Nincs menekvés. Hazamegyünk. Leszaladok a boltba, a hírek elől. Veszek egy ócska magazint. És egy mély, hatalmas levegőt.